Sziasztok! Köszöntelek titeket ismét a mai videóban. Ma az emlősöktől átnyargalunk a madarak osztályába, ahonnan is egy nagyon különleges csoportot fogok nektek bemutatni nagy vonalakban, mégpedig a keselyüket. A keselyükről sokan azt gondolják, hogy ronda, gusztustalan madarak, ám a valóságban nagyon sokan gondolják úgy, és többek között én is, hogy ezek méltóságteljes, igen szép madarak, melyek különösen a levegőben mutatnak felséges látványt, miközben siklanak, egy szárnycsapás nélkül. Mindemellett azonban rendkívül fontos szerepük van a különféle ökoszisztémákban, mert szinte kizárólag döghússal táplálkoznak, és egy kisebb gazella méretű tetemet egy kisebb keselyű csoport képes akár egy fél óra alatt teljesen letisztítani csontokra. Ezzel nagyon is hasznosak a természet szempontjából is, de még közegészségügyi szempontból is, ugyanis megakadályozzák azzal, hogy a tetemeket eltüntetik, rengeteg fertőző baktériumnak a terjedését. Például Indiában, mivel a keselyük a régebbi időkben rengeteg ilyen állattetemet eltüntettek a városok környékén, ezáltal a kóborkutyáknak a mennyisége jóval alacsonyabb volt, ám de sajnos a keselyüknek az állományának a nagyon jelentős hanyatlásával a kóborkutyák száma megnőtt, amelyek szintén elfogyasztják a tetemeket, és sokkal nagyobb lett a veszettség terjesztésének az aránya. És ez bizony az emberek között is nagyon-nagyon jelentős kockázatot jelent. Ha keselyükről beszélünk, akkor mindjárt kétféle csoportról tudunk beszélni. Az egyik az óvilági keselyük csoportja, a másik pedig az újvilági keselyük csoportja. A két csoport az egy külön családot alkot, tehát igazából nem közeli rokonai egymásnak. Az óvilági keselyük azok közelebbi rokonai a sasoknak vagy az öjveknek, mint az újvilági keselyüknek. A két csoport között jelentős különbségeket találhatunk. Az egyik többek között az, hogy az óvilági keselyük a látásuk alapján találják meg táplálékukat, rendkívül éles a szemük, több kilométerről észlelik a tetemeket, míg az újvilági keselyük között vannak olyan fajok is, melyek a szaglásukat használják föl arra, hogy megtalálják táplálékukat. Egyébként a legtöbb keselyű fajnak ez mindkét csoportra érvényes, a feje csupasz, ami megkönnyíti a tetemekbe való behatolást. És mivel, hogy nincsenek tollak a fejükön, vagy csak nagyon vékony pihetollak, ezért kevésbé szennyeződnek el a testfelületei. Az óvilági keselyük kizárólag Afrikában, Európában és Ázsiában fordulnak elő, Ausztráliában egyáltalán nem élnek keselyük. Az újvilági keselyük viszont kizárólag az amerikai kontinensen élnek, itt 7 fajuk található meg. Az óvilági keselyüknek pedig összesen 16 fajuk van. Ezek közül 4 fordul elő Európában, és képzeljétek el, hogy mind a 4 faj valaha előfordult a Kárpát-medencében is. Erről majd a későbbiekben beszélek nektek kicsit. Most pedig bekukkantunk az egyes kontinensek keselyűinek az életébe. Először elutazunk Tanzánia szavannáira. Az elpusztult elefánt körül már látjuk, hogy keringenek a keselyük, szépen lassan egyre többen lesznek, és megfigyelhetjük, hogy nem egy fajuk van a tetem körül, kisebbek, nagyobbak is vannak közöttük. Van 2 egymásra igen hasonlító keselyűféle, az egyik a karvajkeselyű, a másik pedig a fehérhátú keselyű. Ezek számítanak a nagyobb fajok közül a leggyakoribbnak ezen a térségen. Hirtelen megjelenik egy náluk 2-szer nagyobb keselyű faj, aminek ilyen piros lebernyegek vannak a feje 2 oldalán. Ő az úgynevezett füles keselyű, ami nevét az előbb említett lebernyegekről kapta. Ő a kontinens legnagyobb keselyű faja, és igencsak domináns a tetemeknél, a kisebb keselyük helyet adnak neki. Nagyon erős csőrével képes arra is, hogy a bőrt felszakítsa, ezáltal a kisebb keselyű fajok is hozzáférnek a belső részekhez. A háttérben kisebb fajokat is láthatunk, az egyik közülük a kizárólag Afrikában előforduló csukjás keselyű,
A másik pedig a dökkeselyű, amelyeknek sokkal kisebb, inkább ilyen ollószerű, csipeszszerű csőrük van. Ők leginkább a lágyabb részeket fogyasztják, és azt eszik elsősorban, amit a többi dögevő meghagyott, illetve nagyobb keselyük meghagytak. Olykor-olykor egy-egy marabú is becsatlakozik a lakomába, ő a gólyafélék közé tartozó madár, így őt csak megemlítem ebben a kisfilmben. A keselyüket gyakran Afrikához társítjuk, mikor rólunk beszélünk, ám de vannak Ázsiában is keselyű fajok, mégpedig Indiában több fajuk is előfordul. Most éppen a Bandhavgarh tigris rezervátum közepén, kellős közepén vagyunk, ahol is a monszun erdőnek egy tisztásán egy tigris által elejtett pettyes szarvas tetem hever. Itt is előbb-utóbb megjelennek a különféle keselyük, itt összesen 4 féle különböző keselyűt látunk. Van köztük az afrikai füleskeselyűhöz nagyon hasonló vörösfejű keselyű, ők vannak a legkevesebben, nekik is vannak ilyen lebernyegek a fejük két oldalán, és szerintem nagyon szép madárról van szó. Mellettük 2 az afrikai fehérhátú keselyükhöz nagyon hasonló bengáli, illetve indiai keselyük gyülekeznek. Ezek a madarak sajnos nagyon ritkák manapság már, mivel hogy Indiában a szarvasmarháknak adott fájdalomcsillapítókban lévő mérgező anyag gyakorlatilag elpusztította az állományuk nagy részét. Ma már remélhetőleg kezdenek helyreállni, de szerencsére a nemzeti parkokban még mindig előfordulnak. Innen India közepéről egy nagy ugrással átmegyünk Bulgáriába, annak a déli részére a Rodope-hegységbe, ahol is 3 féle keselyű is előfordul. Itt éppen egy elpusztult lovat visznek ki egy etetőhelyre, mert tudják, hogy a keselyük örömmel veszik. Először fakókeselyüket láthatunk a tetem körül, akik elég nagy testű madárfajnak számítanak, egyesek már el is kezdték tépkedni a bőrét. Kisvártatva azonban megjelenik egy náluk jóval nagyobb testű madár, a barátkeselyű, ami domináns a tetemek környékén, tehát a fakókeselyük általában kitérnek az útjából. Ez a faj hasonlóan az afrikai füleskeselyűhöz olyan erős csőrrel rendelkezik, hogy képes felnyitni a tetemeket, és azoknak az izmosabb részeit is elfogyasztja, míg a fakókeselyük azok inkább a lágyabb részeket kedvelik. A nagy keselyüket figyelve a háttérben észrevesszük, hogy kisebb, fehér-fekete színű madárkák is megjelennek, néhányan. Ők a dökkeselyük, amikkel Afrikában már találkoztunk. A dökkeselyű sajnos manapság Európában már nem számít gyakorinak, mondjuk a barátkeselyű még ritkább. A dökkeselyű itt is inkább a maradékot fogyasztja, illetve letisztogatja a csontokról a rajta maradt hústövatokat. Valaha ezen a tájon is valószínűleg előfordult az úgynevezett szakállas saskeselyű, mely rokonaival ellentétben teljesen tollas fejjel rendelkezik. Ez a madár nagyon különleges táplálkozási módot folytat, ugyanis szinte kizárólag csontdarabokat és csontvelőt fogyaszt. A tetemeknél a csontokat keresi, ezeket fölröpteti jó nagy magasságba, és megpróbálja sziklákra leejteni őket. Ezáltal a csont széttörik, jó esetben széttörik, és a szilánkokat elnyeli a madár. Manapság az Alpokban és a Pireneusokban fordul elő biztosan, valamint Kréta szigetén, Európában. Magyarország területén valaha a barátkeselyű, a dökkeselyű és a fakókeselyű is előfordult. Ők főleg a Kárpátokban költöttek, és onnan jártak le az Alföldre az elpusztult állatokat keresni. De mivel sajnos nagyon sokan úgy gondolták tévesen, hogy a jószágokra veszélyesek, illetve halálmadárnak is hívták őket, nagyon nem örventek népszerűségnek az emberek között. Ennek is köszönhetjük, hogy ma már nem élnek a Kárpát-medence területén, valamint annak is, hogy betiltották az állatok tetemeinek a legelőn való hagyását közegészségügyi okokra hivatkozva. Ezért gyakorlatilag már nem találnak elég táplálékot a környéken, így sajnos eltűntek a Kárpátokból a keselyük. Legközelebb Magyarországhoz fakókeselyük élnek, méghozzá Horvátországban a Kressz-szigeten, Krik mellett,
ahol ma már gyarapodó populációjuk található meg a védelmi intézkedéseknek köszönhetően. Szerbiában, az Uvácska-nyomban is van egy kolóniájuk, de Bulgáriában is egyre inkább megjelennek a fakókeselyük, valamint a füleskeselyük is. A dögkeselyű szintén Bulgária és Görögország határán fordul elő hozzánk legközelebb biztosan. Olykor-olykor hozzánk is elvetődik néhány kóbor példány, elsősorban Szerbia vagy Horvátország felől. Ezek azonban nem maradnak sokáig nálunk, mivel hogy kóborolnak. És hogy a kép ne legyen hiányos, ezért most átugrunk Peruba, az Andok lábainál lévő trópusi esőerdőkbe, ahol is az újvilági keselyük veszik át az óvilági keselyük szerepét. Itt éppen egy elpusztult kapibarának vagy vízidisznónak a tetemébe botlunk a folyónak a partján. Elhelyezkedünk lesállásban, kisvártatva megjelenik néhány pulykakeselyű, illetve hollókeselyű. Ez a kettő a leggyakoribb két faj Amerika egész területén. Viszonylag kisebb termetű faj a hollókeselyű, a pulykakeselyű valamivel nagyobb és piros fejű. Ezeknek a szaglása nagyon jó, és általában ők jelzik a nagyobb testű keselyüknek a tetemnek a hollétét. Azzal, hogy gyülekezni kezdenek a táplálék körül. Egyre többen vannak a holló és a pulykakeselyük, észrevesszük később, hogy egy jóval nagyobb testű, szinte fehér alapszínű madár jelenik meg, nagyon színes a feje, ő pedig a királykeselyű, mely az Amazonas medence és a trópusi tájaknak a legnagyobb termetű keselyű féléje. Ő erőteljesebb is a többinél, így inasabb, izmosabb részeket is el tudja fogyasztani. A királykeselyű szerintem egy gyönyörű madár. Kicsit följebb kirándulva az Andokban meglátunk egy gyönyörű kondorkeselyű hímet, amint fölöttünk kering a hegygerincek mellett. A kondorkeselyű a világ legnagyobb szárazföldi madara, amely repülni képes. 3 méternél is hosszabb szárnyfesztávolsága van. A nőstények abban különböznek a hímektől, hogy nincsen ilyen feji tarajuk, és nincsen toroklebernyegük sem. Méltán nevezhetőek Dél-Amerika madarain belül a királyoknak, mivel hogy fenséges látványt nyújtanak repülés közben. Bónuszként utoljára megmutatnék még nektek egy afrikai keselyű félét, mely szinte kizárólag növényi táplálékon él, meglepő mi. Úgy hívják, hogy pálmakeselyű. A pálmakeselyű leginkább különféle pálmaféléknek a terméseit fogyasztja, tehát jórészt gyümölcsevő, azonban mellette ő is fogyaszt állati eredetű táplálékot, de több élő zsákmányt fogyaszt, mint tetemet. Remélem, hogy nem lett túl hosszú a videó, és még élvezhető maradt. Kicsit próbáltam betekintést nyújtani a madarak ezen nem túl szeretett csoportjába is, mert rendkívül fontosak a természetnek és az emberiségnek egyaránt. Hát remélem, hogy tetszett nektek a videó, és ha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, hogy a későbbiekben is értesülhessetek róla, ha valami új tartalmat töltök fel. Addig is legyen szép napotok, sziasztok!